Köszöntöm kedves nézőinket a Dr. Csempatika által szervezett nyereményjáték első sorsolásán, melyet közjegyző dr. Majorné dr. Pejhelnikő, valamint a Sorsolási Bizottság felügyel és hitelesít. A játék részleteiről engedjenek meg egy rövid összefoglalást. A promóció 2014. július 1-től november 30-áig tart. Ezen időszak beérkezett pályázatai között 3 alkalommal sorsoljuk ki a szerencsés nyerteseket. A mai napon, november 3-án és végül december 1-én. A fődíj, amely itt látható mellettem, a Body Swing készülék az utolsó alkalommal, azaz december 1-én kerül kisorsolásra. A nyereményjátékban kizárólag azon 18. életévüket betöltött személyek vehetnek részt, akik a játék időtartalma alatt 3 darab bármilyen szűzte a termék vonalkódját visszaküldik postacímünkre, és megadják teljes nevüket, címüket, valamint e-mail címüket. Nyerteseinket a sorsolást követő 2 munkanapon belül értesítjük ki az általuk megadott e-mail címen. Nyereményeiket pedig a sorsolástól számított 90 naptári napon belül postázzuk ki a megadott címre. Nyerteseink nevét Facebook oldalunkon is közzétesszük. A beküldött pályázatok előzetes szűrésen mentek keresztül, így a dobozban már csak az érvényes pályázatok szerepelnek. A mai napon 15 darab minimasszírozó készüléket és 65 darab szűztea kollekciót fogunk kisorsolni. Felkérném a bizottság egyik tagját, hogy kezdje meg mai sorsolásunkat. Üdvözlöm Önöket és kedves nézőinket! A mai sorsolást ezennel megkezdjük. Először a minimasszírozó készülékeket sorsoljuk ki. Első nyertesünk Kovács Attiláné Budaörsről. Mészáros Kármen Szolnoki vásárlónk. Bednárik Andrásné Felső-Bakonyi nyertesünk. Zsilinszki Lászlóné Balinka mecséről. Tóth Józsefné Miskolci vásárlónk. Imre Istvánné Ibrányról. Dr. Herceg Emma Dunaújvárosi nyertesünk. Bicsár Bernadett Budapestről. Ramiro Gizelle szintén Dunaújvárosról. Németh Anna Mária János Somorjai vásárlónk. Pintér Richárd Galgahévízi vásárlónk. László Judit budapesti pályázónk. Murányi Eszter Balatonszemesről. Tusják Renáta Albertésai vásárlónk. Kalmár Sándor Márkné Felső-Bakonról. Lugosiné Eisenman Magdolna Budapestről. Most pedig a szűztal kollekció nyertesei következzenek. Tóth Sándorné Budapestről. Kovács Tibor Miskolcról. Gercsák Istvánné debreceni nyertesünk. Szabó Fruzsina Jász-Jelkó Varmai pályázónk. Tóth Veronika Budapestről. Hegyi
Csegi Zoltánné Balatonalmádiról. Cserta Marianna budapesti vásárlónk. Godra Zita Budapestről. Magyar Adrien Zalaegerszegről. Tatárné Német Amália zalaegerszegi pályázónk. Hudák Zsolt Attiláné Budapestről. Orova Violetta szintén Budapestről. Fehér Judit Gárdonyi vásárlónk. Gál Istvánné Budapestről. Kovács Tiborné miskolci vásárlónk. Lipták Zsuzsanna Budapestről. Takácsné Pápai Beatrix miskolci pályázónk. Horvátné Bálint Éva Becsésről. Zsefnyik Ottóné Fonyódról. Kovács Gáborné Marcaliról. Geletta Ildikó budapesti vásárlónk. Boha Krisztina szintén Budapestről. Csehiné Török Hedvig miskolci vásárlónk. Tomor Marianna székesfehérvári nyertesünk. Varga Györgyi Budapestről. Csehi Olivér Miskolcról. Ács Lajosné kisújszállási nyertesünk. Tóth Lászlóné Győrből. Bere Lászlóné ceglédi vásárlónk. Bertalan Ildikó Gyöngyös halászi nyertesünk. Sebők Jánosné Kecskemétről. Siposné Bence Ildikó zalaegerszegi nyertesünk. Izsó Edith Budapestről. Horváth Éva zalaegerszegi szerencsés nyertesünk. Takács Lászlóné kartali lakos. Józsáné Váradi Gabriella Győrből. Szabó Éva esztergomi nyertesünk. Szikoráné Mikló Mónika Békéscsabai vásárlónk. Gőgös Krisztina budapesti vásárlónk. Tombác Anita Ásodhalmi lakos. Hellenpárt Andrásné bajai vásárlónk. Bagyinszki Tamásné Salgótarjánból.
Farkasné Nagy Erzsébet Szolnokról. Hérincs Istvánné budapesti vásárlónk. Szabó Antalné szintén Budapestről. Szabó Éva esztergomi vásárlónk. Dr. Kralicki Antalné Fonyódi pályázónk. Özvegy Danyi Józsefné Egerből. Gregor Andrea Zebegényből. Ipsics Péter Cerdönölki vásárlónk. Novák Lászlóné Tornai lakos. Helen Kárpáné Fülöpházáról. Kovács Zsuzsanna miskolci nyertesünk. Kovács Attiláné Isaszegről. Kovácsné Simka Gabriella Türjei lakos. Takács Andor Miskolcról. Ifjabb Szibel Ferencné soproni vásárlónk. Kovács Attiláné Budaörsről. Németné Fördős Erzsébet János-Somorjáról. Barnákné Mohácsi Erzsébet nyíregyházi szerencsés vásárlónk. Négyesiné Kacúr Zsuzsanna miskolci vásárlónk. Hamar Zoltánné Szajolból. Farkas Gáborné Szegedről. Perényi Sándorné Szolnokról. És végül következzen utolsó szerencsés vásárlónk, aki nem más, mint Kardos János Miskolcról. Gratulálok szerencsés nyerteseinknek! Akik a mai sorsoláson nem nyertek, ne csüggedjenek, hiszen azok pályázatai a következő sorsolásokon is részt vesznek. Játszanak velünk továbbra is, köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra! Viszontlátásra!